Biológus barátom Klárika elutazott. Feljöttem a nagyvárosba állatfelvigyázónak. Ám alig léptem be a lakásba, már is történt egy kis malőr. Megszöktek az állatok. Varga Livius vagyok, zenész és amatőr természetbúvár. És most már magánnyomozó is. Egyetlen segítségem Klárika naplója. Kaptam egy üzenetet, hogy piros csőrű madarakat láttak errefelé egy kiszáradt fán. Ott is vannak. Bár a csőre, mintha inkább sárga lenne. Hát ezek még csak nem is hasonlítanak a zebrapintjekre. Mert hogy seregélyek. És itt a pofátlanság, vagy éppen találékonyság. Beköltöztek a harkályok Odvába. Odu hátán. Ez egy valóságos madárparadicsom. Harkályok, fakopáncsok nyilvánvalóan jól érzik magukat. Hoppá! Vadkatya hím, azaz tőkés réceg gácsér. Mit csinált itt? Itt szoktak fészkelni, mikor itt víz van. A gácsér dolga általában, hogy kiválassza azt a helyet, ahol a fészek megépül. Ingatlanfejlesztés, aztán jöhetnek a tojások. De a pintyek sehol. Kiszáradt tómeder, mesterséges tó, betonplac. Azt gondolnánk, hogy itt nincs élet, de itt van a lábunk alatt. Ezek a hangyák egy fűzfában laknak nem messze innen, és több száz négyzetméteren, lehet, hogy egy négyzetkilométeren gyűjtik az összes elérhető szerves anyagot. Itt például egy emberi szemét alkotta hídon kelnek át a másik oldalra. Vannak olyan hangyák is, amik folyton úton vannak. Ott vannak rögtön a szafari hangyák, akik erről is kapták a nevüket, arabul a szafari utazás. Ez kérem a nagy hangyautazás. Amíg itt víz volt, az élet is nagyobb volt. Mennyi hangya! Most biztosan azt gondolják, hogy egy magamfajta amatőr természetbúvárnak semmi keresnivalója egy ilyen forgalmas pályaudvaron, hiszen innen hiányzik a természet két fontos alapvető fundamentuma, a csend és a nyugalom. Erre még a madár sem jár, és valószínűleg ezt még a zebrapintjeim is tudják. Kíváncsiak arra, hogy milyen az, amikor innen minden és mindenki eltűnik, beleértve a vonatokat is? Mutatom. Nem az Élet az emberek után című filmet látják. Csupán 2 hónapon át szünetelt a pályaudvaron a vonatközlekedés. Ám ezen láthatóan nem mindenki bosszankodott. Úgy tűnik tévedtem, mikor azt mondtam, hogy erre még a madár sem jár. Épp ellenkezőleg. Na ugye megmondtam, csak csend kell, nyugalom, és a természet már is visszatér. Voilà!